látjátok, hogy ez a Gold Mine, azt elkezdtem fejleszteni, és építek egy mortárt, Clash Royale-ban is van mortár, úgy, mint ebben is, és van jó sok giantem, és még egy pár darab ilyen barbárom is, és hát tőle 1500 és 1000-et kapunk, tőlük kaphatunk többet is, és akkor kezdjük el. Wow! Na, ez egy durva bázis. Oké, a mortár, egy mortár lent van, és egy cannon is, és ennek az Archer Towernek is ennyi. Most jön a másik cannon. Hogyha elintézzük ezt a cannon, meg ezt a Archer Towert, akkor jó sokat kapunk. Szóval remélem leromboljuk. Hát, ez biztos, hogy sikerül. Ez már szerintem 100%-os. És ennyi. Na, a fő bázissal kezdjük először. Abból is kapunk lootot, de én erre a pénzre szomjazom leginkább, ami itt van. Mert hogyha megkapjuk azt az összes pénzt, akkor, ha tudjátok, ha nem, fejleszthetjük a bázisunkat level 4-esre. Szóval az jól jönne. Na, le is romboltuk. Akkor ez már jó sokat hozott. Azért merülök, nem baj. És ezt könnyen leszedjük. Akkor elixírt szerzünk most. De az aranyra megyek én nagyon. Most azt kell nekem mennem. De már kapunk egyébként, azt hiszem olyan 6000-et, vagy ilyesmi. Ez az, valakik mennek az aranybányákra. Kapjuk a money-t. Lesz azért itt, mivel dolgozunk, hogyha ezt a bázist leszedjük. Kemény bázis egyébként nagyon. Szóval durva. De már itt lootoljuk ki. Már csak 30 másodperc van, de remélem meg lesz. Mert jó lenne azért ez a sok pénz, meg minden. Szóval, ha még nem is romboljuk le, sőt, biztos nem romboljuk le az egészet még 10 másodpercen, de legalább az egyiket romboljuk már le, hogy azért ez az úgyni. És még egy kicsi pénz belefér. Hát ebből nem bírtunk annyit összegyűjteni, de 9878 és 6528 elixír. Na, ez egy sikeres nyereség volt, én szerintem. Nem tudom, hogy vagytok vele. Összeszedjük akkor itt money-t, elixírt. És látjátok, ez 25 000-be kerül fejleszteni, nekünk pedig van 19 000 coinunk, és lehetne még kb. Kétszer annyi. Szóval. És itt level 4 is az egyik bányánk, hogyha megépült a mortár, de a gold mine fog megépülni hamarabb, akkor ezt is fejlesztjük.
És írjátok le kommentbe, hogy mit akartok, hogy építsek, fejleszek, vagy ilyesmi, vagy hogy ilyesmi. Meg arra gondoltam, hogy én szerintem már egyébként van is elég elixírünk arra, hogy annyi szintűre fejlesszük, hogy goblinokat csinálhassunk, de az csak 5000-be kerül, level 5 az nem tudom, hogy mennyibe fog kerülni, de szerintem az se fog sokba kerülni. És ennyi lett volna akkor ez a videó, és sziasztok!